Most van advent negyedik vasárnapja, és kezdjük a gyermek liturgiát. Fölrakjuk a gyertyákat, és elénekeljük, hogy ég a gyertya, ég, hosszú lánggal ég, a szeretet a szívünkből ki ne aludjék. És aztán szépen lerakjuk a gyertyákat. És ma a nevekről fogunk beszélni. Tudtátok, hogy minden névnek van egy jelentősége? Valamit jelent? Nem. Például a Benedek az azt jelenti, hogy áldott. Az Emese azt jelenti, hogy jó anya. A Laura pedig azt jelenti, hogy babérkoszorú, amit a nyeltesek, amikor nyeltek régen valamit, akkor egy babérkoszorút kaptak a fejükre. Ugye? És a László, aki az apucitok, az pedig azt jelenti, hogy hatalom és dicsőség. Ugye? És a Jézusnak a neve is jelent valamit. És nézzük meg, hogy a Piroska erről mit tanult. La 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 la. Oh, sziasztok! Nagyon izgalmas, már majdnem itt van a karácsony. Már nagyon várom, jaj, de jó. És tudjátok, hogy mit? Kaptam egy kis kutyát. Jaj, annyira izgalmas, de nagyon nehéz, mert nevet is kell választanom neki, és ez nagyon nehéz dolog. Halljátok? Jön! Ó, szia, kicsikém! Jaj, de jó látni téged! Igen, rólad beszélek. Éppen mondom, hogy kéne egy nevet választani. Vajon mamám hogy választotta a nevemet? Én vagyok a Piroska, ugye ezt tudjátok? De mamám hogy választotta? Hát ez nem volt könnyű. Azt hiszem, felhívom mamámat, jó? Megkérdezem, hogy ő hogy választotta a nevemet. Itt kell a telefon. Hello! Szia, mamá! Ó, szia, Piroska, hogy vagy? Jaj, nagyon jól vagyok, köszönöm. Itt van a kutyusom, és kéne egy nevet választanom neki, de nem tudom, hogy mit válasszak. És akkor elkezdtem gondolkozni, hogy te hogy választottad nekem a Piroska nevet, mama? Ó, Piroskám, drága kis Piroskám, hát tudod, amikor te születtél, akkor sok babakönyvet néztem, és beszélgettem sok családdal, taggal, és megkérdeztem, hogy milyen neveket ismernek. Értem, és mit jelent a Piroska? Van valami jelentősége? Hát persze, Piroska, minden névnek van valamilyen jelentősége, és a Piroska azt jelenti, hogy régi, tiszteletre teljes. Ez nagyon jónak hangzik, Anyuszi. És a te neved mit jelent? Ó, hát az én nevem, Piroska, az Emese. És az Emese azt jelenti, hogy anya, jó anya. Jaj, de jó! És akkor mindenki így választja a neveket? Hát tudod, Piroska, volt egy nagyon fontos ember, aki nem választotta a saját nevét. Ó, az ki volt? Hát a Jézus. A Jézus nem választotta a saját nevét, hanem az anyjához, Máriához Isten elküldte a Gábor angyalt, aki így szólt. Ne félj, Mária, kegyelmet találtál Istennél. Édesanya leszel, fiad fog születni, akit majd Jézusnak nevezel. Ja, értem, hát ez most karácsonykor történt, ugye? Ezt ünnepeljük. Igen, Piroska, jól emlékezel. És, Anyici, mit jelent a Jézus? Ha minden jelent valamit, az mit jelent? Hát az jó kérdés, Piroska. És minden név az fontos, és a Jézus név azt jelenti, hogy az Isten megment. Ó, milyen okos az Isten!
Jézus minket mentett meg, és ilyen jó nevet, illő nevet kapott. Az Isten jó nevet választotta neki, ugye, anyuci? Igen, mert Jézus a mi megmentünk. Jaj, hát ezt most már értem. Köszönöm, anyuci. Akkor majd én is valami jóra gondolok, megnézek mindenfajta könyvet, hát ha találok egy jó nevet a kutyusomnak. Jó, Piroska, sok szerencsét, aztán mondd meg, hogy minek nevezted a kutyusodat. Jó, anyuci, áldott karácsony, majd látlak holnap karácsonyozni. Szia! Szia, Piroska! Igen, találok egy jó kis nevecskét neked. Szia! Boldog karácsonyt! Amint tanultam a Piroska, a nevek azok jelentenek dolgokat, és a Jézus neve az nagyon fontos, mert az azt jelenti, hogy az Isten megment. A Jézus a megmentünk. És karácsonnyal kezdődik ez a megmentés a Jézus születésével. És ma fogunk készíteni egy kis betlehemi jelenetet, megünnepelni a karácsonyt, a Jézus születését. Itt lehet látni, előkészítettem, hogy mi kell erre a kézművességre. Kell egy darab valamilyen sötét színes papír, olló, kell egy fehér kréta, ragasztó, és akkor kell 5 fa pálcika, és előre itt kivágtam színes papírból, van 3 figura, a József, Mária és a kis Jézuska, van egy csillag, van fehér arca mind a 3 figurának, és itt van a széna, ami fog menni az istálló aljára. És úgy kezdjük, hogy fogjuk a pálcikát, és itt ráragasztjuk, ebből lesz az istálló. Most én kivételesen nem ragasztom, csak megmutatom, hogy hogy kell csinálni. Így szépen kirakjuk a 2 oldalát az istállónak, és akkor kirakjuk az alját. Ez lesz az alja, és akkor a 2 másik pálcikából lesz a tető. Azokat is így oda rakjuk. Ezeket persze ezt közben le lehet ragasztani. És akkor megvan az istállónk. Na most az aljára megfogjuk a szénát, és itt belerakjuk a szénát, hogy legyen szép puha ott a Jézuskának, és akkor megfogjuk a József babát, őt is itt szépen leragasztjuk, és akkor megfogjuk a Mária babát, és ott szépen oda rakjuk, és akkor közéjük fog menni a Jézuska. Jó, ezért kell leragasztani, kicsúszik különben. És akkor megvan mindenkinek az arca, már előre kivágva, szóval azt is itt szépen rárakjuk. Ott van egy arc. És akkor jön a második arc. És akkor a Jézuska is kap egy arcot. És ezekre lehet feketével rajzolni szemeket, meg szájakat, és akkor persze hiányzik még a csillag az istálló tetejéről. És azt oda szépen felrakjuk, és akkor megvan a szép betlehemi jelenetünk. És akkor most használjuk a fehér krétát, és az aljára vagy az oldalára rá lehet írni, hogy nevezd Jézusnak. Mert a Jézus neve az nagyon fontos, az a mi megmentésünk. És így néz ki a végén. Remélem, élvezitek ezt a kézművességet. És most meggyújtottuk a 4 gyertyát, mert ezen a héten már 4-et gyújtunk meg, már majdnem itt van a karácsony, és mielőtt elénekeljük az adventi hírnököt, imádkozunk. Szóval szépen összerakjuk a kezünket, és akkor keresztet vetünk az Atyának, Fiúnak, Szentlélek, Istennek nevében. Amen. Istenem, köszönöm, hogy földre küldted nekünk a Jézust, és hogy ő a mi megmentünk, és hogy ilyen erős jó nevet adtál neki, és hogy így jelezted nekünk, hogy meg fogsz minket menteni. Ámen. Atyának, Fiának, Szentlélek, Istennek nevében. Ámen. Adventi hírnök friss fenyő áll, lobogva 4 kis gyermek,
atyalánk, azt mondta Jézus, visszajön még, újjá lesz akkor földigség, újjongá szívünk dára gyúl, nincs már messze az Úr. Újjongá szívünk dára gyúl, nincs már messze az Úr. Áldott karácsonyt kívánunk mindenkinek! Boldog karácsony!